Sziasztok, Petra vagyok, az Easy Hungarian-től. Talán tudjátok, hogy imádok biciklizni, több videóban is beszéltem erről, és tényleg mindenhova biciklivel megyek, akkor is, ha esik a hó, nem túl gyakran, ha esik az eső, ha süt a nap, télen, nyáron, akkor is biciklivel megyek, ha sok dolgot, nagyon sokat kell vásárolnom, tényleg mindig, és gyakran megkérdezik az emberek, hogy miért nem autóval jöttem, nincs autónk, vagy nem tudok vezetni. Nagyon furcsa, mert én inkább azt kérdezem, hogy te miért nem biciklivel jöttél. Tehát az én univerzumomban az alapértelmezett, az a normális, hogy biciklivel megyek, és kész. És sok embernek az autó a normális, de én tényleg akkor is biciklivel járok, ha az éppen kényelmetlen, mert esik az eső, mert nekem ez a természetes. Ha szeretnéd elolvasni a videó szövegét, a transzkriptet, magyarul és angolul, akkor legyél magazinolvasó, patreon.com/easyhungarian, vagy nézd meg a linket a leírásban. Na, azt nem tudom, hogy mikor lett ilyen fontos a bicikli, vagy miért lett ilyen fontos a bicikli az életemben. Emlékszem, hogy valamikor 12-13 éves koromban kaptam egy cseh biciklit, és akkor úgy hívtuk azt a típust, hogy versenybicikli. Szerintem ma az a neve, hogy országúti bicikli. Tudjátok, ilyen a kormánya, ilyen, és nagyon vékony a kereke, és nagyon gyorsan lehet vele menni, és nagyon sokáig használtam, nagyon szerettem azt a biciklit. Sokat mentem vele kirándulni is, mert az iskolában, az általános iskolában és a gimnáziumban is gyakran mentünk biciklitúrákra, és aztán a középiskola után az egyetemen valahogy volt egy hosszú szünet. Ott nem bicikliztem. És úgy emlékszem, hogy nem hiányzott. És körülbelül 10 évig nem bicikliztem. Ez elég sok idő, elég hosszú idő. És 2009-ben újra kezdődött a szerelem a biciklizéssel, mert 2009-ben a férjemtől kaptam egy biciklit a születésnapomra, egy régi KTM biciklit. És ezzel kezdődött az én igazi felnőtt biciklizésem. És akkor Budapesten éltünk, és csak biciklivel jártam mindenhova, minden nap, azzal közlekedtem, és később, amikor Budapest mellett éltünk, akkor is minden nap bevittem a városba vonattal, minden nap, amikor dolgoztam. És elég sokat mentem egy nap a városban, mert én mindig szerettem ilyen kampányszerűen dolgozni. Ez azt jelenti nekem, hogy nem minden nap dolgozom ugyanannyi időt, hanem egyszer dolgozom nagyon sokat, és utána van egy kisebb szünet, és volt néhány év, amikor kedden nagyon sokat dolgoztam, 8 magyar órám volt, és 40 kilométert kellett bicikliznem a városban, Budapesten. Az elég kemény volt, igen, akkor nagyon sportos voltam. Reggel 3:45-kor keltem, vonattal bevittem a biciklit Budapestre, és nyelviskolákban, meg cégeknél dolgoztam a városban, és mentem a biciklivel össze-vissza, és szerintem 10 óra körül értem haza este. Tehát reggel 3:46-tól este 10-ig. Persze nem csak közlekedésre használtam, és használom a biciklit, hanem újra kezdtem túrázni is, és körbe bicikliztem a Balatont, voltam a Tiszatónál, a Szigetközben, és egyszer a férjemmel 2 évvel ezelőtt, azt hiszem, elmentünk Zalába
és ott bicikliztünk. Zala megye, vagy ez a régió, ez Nyugat-Magyarországon van, olyan délnyugat Magyarországon körülbelül, és nagyon szép kis dombok vannak, kicsi falvak, és ilyen nagyon szép a táj, fantasztikus volt. Egy probléma volt, hogy én szerveztem a túrát, de elfelejtettem megnézni a térképet. És fogalmam sem volt arról, hogy mi hány kilométer. És ezért az első nap azt gondoltam, hogy körülbelül 30-35 kilométert kell menni az első megállóig. Ennek az volt a neve, hogy Zalakaros. Ott akartunk aludni egy kempingben. És mivel én azt gondoltam, és azt mondtam a férjemnek, hogy ez 35 kilométerre van az indulástól, ezért csak délután 2-kor vagy 3-kor indultunk el, és valaki mondta, aki ott lakik abban a régióban, hogy figyelj már, ez nem 35 kilométer, hanem 70. Nem, jó lesz. és tényleg több mint 70 kilométert mentünk, úgyhogy amikor már kezdett sötétedni, tehát lement a nap, és kezdett sötét lenni, akkor még körülbelül 30 kilométert kellett bicikliznünk a sötétben. Természetesen a kemping bezárt, úgyhogy telefonálni kellett, hogy ez az éjjeli őr, az éjjeli őr az az ember, aki éjszaka ott van valahol, és vigyáz, hogy minden rendben legyen. Szóval telefonálni kellett, hogy az éjjeli őr tudja, hogy majd valamikor megyünk, és akkor odaértünk, éjjel 11 óra volt körülbelül, minden zárva, sötét, akkor telefonáltunk, hogy itt vagyunk, szeretnénk bemenni. És akkor ott a sötétben kellett ugye sátrat állítani, úgyhogy az a nap nem volt túl jó, de a túra nagyon jó volt, csak az is probléma volt, hogy első nap több mint 70 kilométert mentünk, és ezért a második, harmadik, negyedik napon nagyon-nagyon fáradtak voltunk, és nagyon fájt a fenekünk. De persze tök jó túra volt, és nagyon élveztem. Tényleg. És amikor készültem erre a videóra, akkor gondolkoztam azon, hogy oké, imádok biciklizni, persze, de hogy miért? Hogy miért szeretem a biciklizést? Az egyik dolog szerintem az, persze, hogy praktikus, könnyű parkolni, könnyen lehet közlekedni a dugóban is, és ez nekem ilyen természetes közlekedési mód, és szabadságot ad, tehát bárhova el tudsz menni. És imádom, hogy van egy egyszerű gép, ami nem lassú, nem túl gyors, tökéletes, és nem kér enni, tehát nem kell benzint vagy gázolajat tenni, tehát nem kell tankolni bele. És szerintem ez csodálatos, hogy csak az én izmom, az én erőm kell, és tudok menni vele. És ez szerintem tök jó. A bicikli és a kenu, ez a kettő közlekedési eszköz, ami szerintem tökéletes. A kenu nem tökéletes, mert ott kell víz, de a bicikli az nekem egy tökéletes közlekedési eszköz, és persze szórakozás is, mert nem csak közlekedek, hanem túrázok is, és kirándulok is vele. Úgyhogy én nagyon-nagyon szeretem, és az a kérdés, hogy te szeretsz biciklizni? Vagy gyakran biciklizel? És neked mit jelent a biciklizés? Közlekedés, vagy szórakozás, vagy sport? Írj kommentet. Jó? Szép napot és jó tanulást kívánok, mint mindig. Sziasztok!